Remélem, hogy a ilyen szép nő után szívesen mennek a férfiak is déladásra. Persze, igazság szerint is, hogy is mondjam, is baki lenne a kiírásban, már is többen lennénk, a béradás lenne kiírva, akkor szerintem többen lennénk ott a kamion előtt, de arra kérek én is, hogy arra is inspirálok minden kedves látogatónkat és kedves vendégünket, hogy mielőtt még elfogyasztjuk, hogy megkóstoljuk majd Liszt Ferenc kedvenc tojás ételét, azelőtt egy véradás, egy laza véradás szerintem mindenképpen belefér, annál is inkább, mert ez a fajta étel serkenti a vérképződést. Ezt azt hiszem nyugodtan a Laci bácsi is elmondhatja, de közben a Laci bácsi valahogy itt van, már megyek is hozzá, mert ő fogja igazolni azt, amit mondok, ez nem marhaság. Mert ezek, igen, Laci bácsi éppen, hogy is mondjam, étszát vesz magához, így a dopingon, a VADA bizottság mindjárt ki is vonul és meg fogja nézni. Laci bácsinak úgy látszik, tollas a háta, valamitől ne haragudj, tényleg, most nehogy félreértsd, valamitől ilyen tollas lett kell csirkézni valamelyiktől, hát le is öböltem róla, ilyen, is már pihék voltak rajta, pihák voltak tehetően. Laci bácsi, hogy igaz-e az, hogy ez az ételfogyasztás a vérképződést is segítheti? Ez mindent, ez ilyen erősítő szer is van benne. Tudniillik, Liszt Ferenc kedvenc tojásételét szeretnénk itt bemutatni önöknek és elkészíteni, hiszen 200 évvel ezelőtt született Liszt Ferenc, és utána tekertünk, nagymagyarnak vélte, vallotta magát, olyannyira, hogy nagyon sok jótékonysági dolgot tett a magyar népért. Amikor a nagy budai pesti árvíz volt, akkor 400 aranyforintot adott az árvíz károsultaknak. Ferenc Józseftől megkapta a nagy vaskereszt díjat, és a vele járó pénzből megalapította Magyarországon a Liszt Akadémiát, iskolát. Tehát igaz magyarnak vallotta magát, olyannyira, hogy azt mondta, hogy minden bevételét jótékonysági célra fordítja, és papnak akar elmenni. Az édesapja azt mondta, hogy fiam, téged a Jóisten művésznek, zenésznek teremtett, pap nem lehetsz. 1865-ben azért egy ferencesrendi szerzetes barátjához elment, aki apátnak nevezte ki, ugyan papnak nem szentelte föl, de apátnak nevezte ki, és mindig ezután fekete papi ruhát hordott. Ezért most szimbólumképpen mi is fekete ruhát vettünk fel, Lisztnek áldozva tiszteletéül, mert ő ettől kezdve csak papi ruhában járt, szerzetes apát volt, és nagy magyarnak vélte, vallotta magát, ingyenes volt, a tojást mindig kaviárral és szardella pasztával fogyasztotta. Mi arra gondoltuk, hogy az igen kedves, tisztelt vendégeinket, ha kaviárral, tojáspörköltre kaviárt tennénk, vagy pedig megszórnánk pasztával, szardella pasztával, lehet, hogy megkergetnének, csak olyan hideg most a Balaton, nem tudnánk arra futni. Ezért arra gondoltuk, hogy azért mégis magyarosítsuk meg, a szimbólumot adjuk meg ennek, húsgolyókat fogunk készíteni, sütni, és húsgolyókat teszünk kaviár helyett a tojáspörköltre, rántott, csókáló hagymával fogjuk megszórni, egy kis litlinggel, pici uborkát teszünk bele, hogy adjuk meg azt a jellegzetes, picit édeskés, savanykás ízt, mert az édes paradicsom, a pici, de nagyon kevés uborkát, amit teszünk hozzá, az ad egy jellegzetes, lisztes ízt, Lisztnek kedvenc ételéhez hasonló ízt, amit önök ínyesként tudják fogyasztani. Tehát ezt fogjuk elkészíteni laza 8500 tojással, ebben most 150 kg paprika van, 80 kg tisztított hagyma, 80 kg paradicsom, 80 kg 150 kg paprika van, zöld paprika, és 80 kg mangalica zsír. Mert a magyar ember ugye lájtos, koleszterinmentes ételeket szeret. Jó magam is, ugye én is ilyet fogyasztok, de rajtam nem látszik meg, ugye? Mert nálam nem a súllyal van a probléma, hanem a magasságon. Úgyhogy itt most 4x100-at eveznek a nagy séfek. Itt van Éró, Finnországból, kérem, ott mutatja hátul a finn-magyar barátság jegyében. Éró, aki Finnországból jött, és ő is segít itt nekünk, ő hozta a lazacot a séfeknek, hogy tudják megkóstolni.
és kedves párja, családja, barátai vannak itt, és egy fantasztikus finn étteremmel kapcsolatos, ez nem a reklám helye, van itt ilyen prospektus, tessenek megnézni, szenzációs élményben lesz részük, és valóban a finn-magyar barátság jegyében történik ez is. Ugyan Liszt nem volt Finnországban, de nagyon kedvelte az európai embereket, az északi embereket. Ugyan Szentpéterváron volt, Liszt nagyon szerette, élvezte, ez volt kalandjának egyik nagy állomása, Szentpétervár, és ott fogyasztotta először ezeket a típusú tojás ételeket. Hát itt a csapatom egy kicsit most lelakadt, hogy látták, hogy hallották, hogy beszélek. Annyira lelakadtak, hogy 2 tojás ki is kelt, itt a 2 csirke már itt csipog mellette, az edény mellett, úgyhogy fiúk, tegyétek 2-esbe magatokat, mert ez így nem lesz jó, ebből délre nem lesz ebéd, és akkor paróka csere lesz. Tehát itt vagyunk, Éró kever, 4x100-as vegyes váltóval van felszerelve, és a fekete ruha, tehát azért van tisztelegve Liszt Ferenc munkásságának, papi elhivatottságának és hitének. Ezért vannak itt a séfurak feketébe. Tegnap kóstolhattak itt önök, mert Magyarországon a tojás az nem túl ismert étel, fogyasszuk, de hány fajtát, könyörgöm az Isten szerelmére. Lágytojás, kemény tojás, rántotta, pörkölt, és nincs tovább, de közel 400 variációját a kínaiak készítik a tojásnak. Itt egy érdekes tojást mutattuk be, a rántott tojást. Bocsánat, nem a tojást rántottát, a rántott tojást. Amikor is a tojást forró olajba beleütik, és akkor mint egy kis zsemle olyanra sül meg, kívülről úgy néz ki, mint a bundás zsemle, belülről meg a sárgája folyós, fehér. Tehát ez a rántott tojás, ez Napóleonnak volt a kedvenc étele, volt olyan nap, amikor 12-14-et ilyet elfogyasztott, és mégse volt koleszterin problémája. Lehet, hogy csak Waterloo-nál 12-t fogyasztott, ezért vesztette el a Waterloo-i csatát. No, de hát ezt a kutatóknak, meg a történészeknek a feladata, hogy kiderítse. Tehát ez a tojás rántotta, rántott tojás pontosabban, mert a tojás rántottát azt mi készítjük és fogyasszuk is. Hát ennek különböző ugye válfajai vannak, tekercsbe, roládba, formába és egyéb. Olyannyira, hogy még tojás kocsonyát is készítenek. Ezt újháziba, erőlevesbe teszik betétként, apró kockára összevágják, gyönyörű, szép, formás. Vagy tojás tortát is készítenek. Rizsszalmába 100 napos tojás megérik, és szinte folyós. Vagy ugye készítik a tojás likőrt is, hát ugye ezt használták, bocsánatot kérek, hölgyek, fiúk, urak, lányoktól, ezt ilyen erősítőként a férfiaknak, fickósítás, így hallom, köszönöm szépen, fickósítás hatásképpen adták, és mágikus hatást véltek a hölgyek, hogy akkor biztos kisfiú fog utódnak jönni, ha ezt fogyasztották. Tehát van itt a tojásnak azért sok kellemes hatása, meg jótékonysági dolgai, úgyhogy meg kell ismernünk, meg kell szeretnünk. Ez nem azt jelenti, hogy ezrével kell fogyasztani, hanem valamilyen formában, salátaként, öntetként elkészíteni, vagy egy majonéznek, például ami nem áll másból, csak tojásból és olajból. Ugye ez is a napkirálynak egyik tábornokáról kapta a nevét, Monsieur Majonézről, aki egy véletlen folytán találta ki ezt az ételt. Tudniillik, a franciáknál a salátákra olajat öntenek, és tojássárgát tesznek rá. Most lefolyt a tojássárga, ott volt az olívaolaj, elkezdte keverni, összeállt, és kész lett a majonéz. No, hát ilyen egyszerű, nagyszerű dolgok az egyszerűségen alapulnak, így készült el a Monsieur Majonéz által készített majonézmártás, amit utána már millió variációban lehet tovább készíteni, attól függ, hogy mit adunk hozzá. Itt van a tartár, ugye a magyarok már mindjárt a tartár készítettek belőle, a remuládmártás, a rare, ravigolt, remulát, vinegretmártás. Hát itt van egyik mártásból már csak
az embernek az eleményességén múlik, hogy milyen mártást készít belőle. No, hát kedves vendégeink, végtelen nagy öröm számunkra, hogy megtiszteltek jelenlétükkel. Polgármester úrnak köszönhetjük, mert sok zizit adott az atyának, hogy imádkozzon, hogy jó idő legyen. Úgyhogy itt a jó idő, itt a fiúknak a szarvasbőgés ideje, bocsánat, az ősz, ugye itt a szarvasbőgés ideje, a jó hangulati. Én arra szeretném önöket megkérni, hogy érezzék jól magukat, kérni, hát azt hiszem, hogy jó lesz ez. Lesznek túlélők is, én ebben biztos vagyok, és hát itt van sör, bor, pálinka. Ha borzalmas rossz pálinkát óhajtanak fogyasztani, itt a Bolyhosnál van, ez nem a reklám helye, de 15 pálinkával nevezett be az Országos Pálinka Fesztiválon, és 14 nagy aranyérmes volt. Lehet ezt üvegbe hagyni? Nem, meg kell inni, világos. No, hát akkor Kató néni is már jól van, bízunk benne, és itt van az a csapat, itt van az Amatőr Királyi Szakácsok klubja, akik tegnap bemutatták a rántott tojást, és készítették a rántott tákat, úgyhogy hát 2 megmaradt, az kikelt, itt szaladgálnak, úgyhogy hál' Istennek, remélem ízlett, egy érdekes dologgal ismerkedhettek meg. Köszönjük az Amatőr Királyi Szakácsoknak ezt a jelenlétet és bemutatkozást, és hát így vagyunk mi egyek, magyarok, hogyha a fehér asztal mellé leülünk, hiszen a fehér asztal mindig a békeszigete, ahol népek, nemzetek sorsa dől el, de a miénk is. Mert azzal, hogy az ember mit eszik, hogyan táplálkozik, önmaga méltóságának adja meg a tiszteletet. Erre a bölcs franciák azt mondták, mondd meg, mit eszel, megmondom, ki vagy. Ez egy nagyon fontos mondás, a magyar ember azt szeret enni is, inni is. Igaz, hogy leveses típus, mert vagy kanalazza, vagy poharazza. Kató néni már megfogta a védőitalos üveget, mert azt említettem, bátorkodtam neki mondani, hogy addig szabad fogyasztani, ez nem doppingvizsgálat, még az üveget egyenesben nem látja. Tehát csak addig szabad inni, még az üveg egyenesen nem áll. Már nem áll egyenesen. De ha egyenesben látja, úgy van. Kató néni. Kató néni véradáson van éppen túl, úgyhogy Kató néninek véradás van. Megszöktettünk Laci Kató bácsi, lehet, hogy nénit. Kübekházáról hívják, ugye? De ő elmondja, hogy Siófokon a legjobb most a pillanatban is. 9. tojásfesztivál, lehet ezt még felülmúlni jövőre? Hát természetesen mi már készülünk, ugye? Mi már készülünk, mert nem titok, én már is megmondom. 130 éve született Kálmán Imre. Siófok, ugye? Jövőre Kálmán Imre kedvenc ételével fogunk kirukkolni. Ha kell, akkor most már elütettük a kotlósokat is, kakasokat is, ajzót kaptak, pálinkát, hogy jövőre 9000 tojásból lesz akkor Kálmán Imrének kedvenc étele. Reméljük Kató néni is itt lesz, tojózza a tyúkokat, bocsánat, legyen megfelelő mennyiségű tyúk. Ugye? Na de azért én arra lennék kíváncsi, Liszt Ferenc kedvenc ételét, jövőre ugye Kálmán Imrét elkészítjük. Mikor készítjük el Benke Laci bácsi kedvenc tojás ételét, és mi volna az? Hát majd ha kamaszkorba leszek, és akkor, mert még most csak nagycsoportos vagyok, és Mentálisan mindenképpen imádom a gyermeklelkét Laci bácsinak, meg ahogy anekdotázik, ugye? köszönöm szépen. Úgyhogy én minden tojásétet, én a lecsós tojás szeretem, a tojásos lecsót, úgy egy az egyben, egy paprika, egy tojás minimum, de hát de a tojásos tudsz legyen, ne ilyen kis ilyen tojások, ugye, hogy valamit tudjon az ember enni, mert amikor ezt a sztorimat elmesélem, ment ki a magyar olimpiai válogatott Pekingbe, és készítettem nekik egy kis útravalót, és struccot készítettem, struc ragut, struc tojással. És mondtam nekik, hogy ide figyeljetek, vaddisznók, aki aranyérmet hoz, annak struc tojásból fogom készíteni az romlettet, aki nem, az pedig fűrtojásból kapja. Hát kasszánál maradtam, ez az én bajom, mert csak 3 struc tojás kellett, de egy struc, mint érdekesség, ugye készítettünk itt már struc tojással is tojásételt, hogy miért is a struc? Hát
Hát a strucnak vannak, egy kicsit viszonyog a magyar ember tőle, de több mint 70 000 struc van Magyarországon. A Struc Világszövetségnek tagjai vagyunk. Érdekesség az, hogy ez a kis madárka, a legnagyobb házi szárnyas, ez a kis madárkának olyan eszenciális aminosavak, sók és egyebek vannak a húsába, hogy a struc egy órán keresztül is tud 70-80 kilométeres sebességgel futni. Miért? Mert ilyen eszenciális aminosavak vannak benne, és a vér oxigén háztartását stabilizálja, és nem fárad el az ember. No, fiúk, tetszettek hallani? Tehát húst kell lenni, mert nem fárad el az ember tőle. Már hívnak is, hogy hol lehet structojást kapni. Hát és... De szerintem struc pálinkát is kéne főzni, szerintem attól sosem fogunk akkor elfáradni. Én azon gondolkodom, ebből még innék egy pohárkával, akkor nem anekdótázni fognék ettől, hogy is be is rakom ide oldalra. Hát, hogyha majd később valaki megkíván és megkínáljuk, jó? Életmentő pálinkaként belenyaltam. Annyira imádom, hogy milyen pajzán lesz mindenki, amikor eljön a rekordkísérlet napja, emlékeznek tavaly is, hölgyek és urak. Megjön Kató néni, együtt Benke Laci bácsival, annyi pajzánság, puccunság lesz, hát most még lesz nem tudom, mi hozza ki belőletek. Igen, Katóiniből mindenképpen kijön, meglátja a Lacit, akkor valami beindul nála, aminósavak, tudod? És akkor 70-80 kilométeren keresztül kergeti a Lacit. És nem folytatsz struc politikát, ahogy látom, ugye? Nem tudom berakni, itt a betonban nehéz bedugni az embernek a fejét, úgyhogy igazság szerint a strucok most különben is távol maradnak. Laci bácsi egy dolgot nem mondott el, mert nyilvánvalóan fontos dolog, hogy az étel elkészüljön, hogy mit kell hozzá fogyasztani italban például.